szoktam kezdeni a lakossági fórumokat, és tudom, kisgyermekkoromban emlékszem rá, hogy az esztergomiak mindig 5-10 percet legalább ráhagytak a kezdésre. Ez is egy újdonság, hogy mindig pontosan kezdünk. Ezért tisztelettel köszöntöm mindazokat, akik ezen a rendkívüli polgármesteri, lakossági fórumon megjelentek. Miért mondom azt, hogy rendkívüli? Azért, mert majd szokás szerint a fórum után, a bevezető után lehetőséget biztosítok arra, hogy mindenki elmondja, hogy ebben a térségben milyen problémái vannak, bármilyen kérdést feltegyen, legyen ez akár a múlttal, akár a jövővel kapcsolatos. Azonban ennek a mostani polgármesteri fórumnak van egy aktualitása, mégpedig nem más, mint az október 12-i önkormányzati választásra való felkészülés. A választó körzetekben, városrészenként elmesélem, hogy mit készítünk mi a jövő 5 évére, és nem tévedésből mondtam, ugyanis a következő 5 év az egy 5 éves ciklus lesz, ellentétben a mostani 4 évvel. Ez azt jelenti, hogy ebben az 5 évben végre mindazt meg lehet valósítani, amit ebben a 4 évben megalapoztunk. És amikor megkérdezik, hogy miért vagyok ennyire optimista, hát egyrészt azzal szoktam kezdeni, hogy küzdelem nélkül nincs győzelem, ami azt jelenti, hogy bizony ahhoz, hogy idáig eljussunk, hogy egy olyan biztos gazdasági stabilitást elérjünk, amivel biztosítjuk azt, hogy az önkormányzat és Esztergom városa biztosan tudjon a következő 5 évben fejlődni, szükség volt arra a 4 évre, amivel az adósságokat ledolgozzuk. Most nem kívánok arról beszélni, és hát bizonyára reményeim szerint 2 hét múlva itt lesz az a polgármester jelöltek vitája, amiben majd kérdéseket tehetnek fel a tekintetben, hogy az adósságrendezés miért kellett, és ez mindennek az oka. Itt szögezzük le, és itt utalnék arra, hogy Romanek Etelka, aki ugye a Fidesz-KDNP polgármester jelöltje, ha jól tudom, a nem olyan régen megjelent Demokrata számban éppen ezt mondta, hogy hát ezt azért nem kellett volna. Most én csodálkozom, hogy egy kormányhivatalnak a vezető köztisztviselője arra bíztatja az állampolgárokat, hogy ne tartsák be a törvényt. Ugyanis annak idején minden polgármesternek kötelessége lett volna megindítani ezt a folyamatot, ha egyetlen egy kifizetetlen számon is itt áll már 9 napon túl. Miután nekünk 1,2 milliárd ilyen számlatartozásunk volt, és amint kiderült, egy 26 milliárd adósságunk, ezért ez már a múltat idéző dolog, hogy szükség volt a törvény erejénél fogva erre a folyamatra. Mit nyert ezzel a város? Egyrészt azt, hogy Magyarországon szinte egyedüli városként mind a rövid, mind a közép, mind a hosszú lejáratú adósságainkat konszolidáltuk. Ebből 22 milliárdot a kormányzat, vagyis az állam, a magyar adófizetők, köszönjük szépen, és 4 milliárdot pedig évente elosztva 1-1 milliárdként fizetünk vissza. Mi az a 2 momentum, amire fölhívnám a figyelmet? Egyrészt, amikor azt mondják a kormánypárton kampányolók, hogy csak akkor lesz itt pénz Esztergomban, hogyha kormánypárti a polgármester, íme itt van az első olyan momentum, ami nem igaz, ugyanis azt is elmondhatjuk, a bulvárosan fogalmazunk, hogy az elmúlt 4 évben Orbán Viktor a legtöbbet Téti nyilvának adta, hiszen 22 milliárdot adott támogatást a városnak. Itt ugye vicceltem tegnap, hogy lehet, hogy az én plakátomon kellene, hogy megjelenjen éppen ezért miniszterelnök úr, de viccet félretéve, ez azt jelenti, hogy vannak olyan folyamatok, ami nem attól függ, hogy milyen színű a polgármester, nézzük meg Dorogot, Gödöllőt, Szegedet, hanem attól függ, hogy milyen városvezető és milyen értelmes programok vannak. Meggyőződésem, hogy Magyarországon nem lehet azt még egyszer megcsinálni, amit 4 év alatt mi átéltünk. Nem beszélek most a Lex Esztergomokról, a Lex tétényekről, és mind arról, amivel minket sújtottak. Én egyről kívánok beszélni, hogy minden döntést, amit meghozott a képviselőtestület, tulajdonképpen az a fideszes többség hozta meg, aki most azzal kampányol, hogy Tétényi tönkretette a várost. Akik itt ülnek, talán tudják, hogy ez bármennyire is rám néz fel egy hízelő megalapítás, nem tudtam volna megtenni ennyi idő alatt ezt a tönkretételt, viszont egyet meg tudtam tenni, hogy a 22 milliárdos költségvetési főösszegből egy 9,5 milliárdos főösszeget tudtunk megspórolni. Tehát a felére csökkentettük az éves költségvetést.
És ez nagyon sok pénz, még akkor is, ha azt mondjuk, hogy körülbelül 5 milliárdnyi az, amit azzal spóroltunk meg, hogy az állam átvette az iskolákat, az intézményeket, a kórházat, tehát ezt ugye már nem kell a városnak fizetni, de még mindig van olyan nagy összeg, amivel egy gazdaságos működésre áttértünk. Ilyen például a közvilágítás. Az, amit ki kellett fizetni egy hónapban 21 millió forintot havonta, ez most 8 millió forint. Mondhatnám viccesen azt is, hogy a legnagyobb rezsicsökkentők mi vagyunk, és további rezsicsökkentést tudok én is ajánlani a következő 5 évben, ami azt jelenti, hogy nem az áram árát fogjuk csökkenteni, hanem olyan energiatakarékos beruházásokat, alternatív energiákat, amivel ténylegesen csökkenni fog nem csak a városüzemeltetés, hanem a lakótelepen vagy a lakóházakban élőknek is a havi kiadása. És amit még ugye felszoktak említeni, hogy hát ugye csak akkor van pénz, ha itt kormánypárti ember van, felhívnám még egyre a figyelmet, hogy ez egy 5 éves ciklus. Tehát ha gyorsan számolunk, lesz 1,5 év a ciklus vége felé, amikor nem tudjuk, hogy milyen kormányzat lesz majd az ország élén. Tehát ilyen esetben csak egy olyan független ember az, aki ezt a folytonosságot képviselni tudja, akinek egyetlen egy dolog számít, csak Esztergom. És akkor rögtön rátérnék a kampánynak az elemére, ahogy látták, és ahogy itt is lehet látni, meg amit rajtam is ugye kampányolok, a mi kampánykiadványainkon nincsen rajta az én arcképem. És ez nem véletlen. Azért nincs rajta, mert meggyőződésem, hogy itt most nem én vagyok a fontos. Nem Tétényi Éva személye, hanem Tétényi Éva neve, vagy az a magatartás, amit képvisel. Amikor mi azt a hívószót ideírjuk, hogy Tétényi Évával a városért, ez azt jelenti, hogy mindenkire számítunk. Engem nem érdekel, és eddig sem érdekelt, hogy ki milyen párthoz tartozik, nem tartozik párthoz, milyen vallású, férfi vagy nő az illető, fiatal vagy idős. Engem egy érdekelt, hogy a városért akarjon valamit tenni. És amikor ezt a fiatalok által tervezett, szerintem elég jól sikerült grafikát meglátjuk, a sok színnel, ezt azt mutatja, hogy mi akárhonnan jöttünk, akármilyen neveltetésünk van, identitásunk, mi itt élünk ebben a városban. És mi elsősorban most esztergomiak vagyunk. És éppen ezért, azért sincsen itt az arcom, és nem is lesz, hát ha lesz egyáltalán óriás plakát helyünk a plakátokon, mert ezzel azt kívánom hangsúlyozni, hogy itt a politikai reklámoktól eltérően a város van az előtérbe tolva. Azt is szoktam mondani, hogy ez egy olyan kegyelmi időszak, ami soha többet nem fog az életünkben még egyszer előállni. 2010 is ilyen volt. 2010-ben valaki ellen, valami ellen kerestek egy embert. Hát konkrétan mondjuk engem találtak meg, én meg voltam annyira idealista, és talán ezen a színpadon mutattam be ugye a nagy szabású terveimet, hogy én azt gondoltam, hogy ezt meg is lehet valósítani. Én egy városépítő, városgazdasági szakmérnök vagyok, ez a szakmám, a szülővárosom, szeretem, hajrá előre! Hát még nem kiderült, hogy itt sokkal súlyosabb problémák vannak, és volt egy nagyon nehéz 4 év egy iszonyú ellenszélben. Akkor az volt a tét, hogy van-e olyan ember, van-e olyan kiállás, amivel ezt a csoport érdeket felül lehet írni. Volt, túléltük, és itt is köszönöm mindazoknak, akik kitartottak, segítettek, támogattak, hittek abban, hogy ezt végig lehet csinálni. Csak így sikerült. Azonban most 2014-ben az a tét, hogy most már engem ismernek. Tehát amikor én látom azt a szöget, hogy bízzon a Fideszben, én azt mondom, bennem nem bízni kell. Tudni kell, hogy én ki vagyok. Tehát az a 4 év, amit én letettem az asztalra, és nem szeretni lehet azt mondani, hogy nem tudom, ilyen borzasztó stíluson, vagy amit akarnak, egy biztos. Itt senkinek nem volt mutyi, nem volt korrupció, itt tulajdonképpen minden a városért történt, minden átlátható, ha kell sokkal szigorúbban, mint amihez hozzá vagyunk szokva. Egy dolog van, csak a város számít. És még egyet, hát kell, hogy rávilágítsak még egy nagyon fontos dologra. Ez a mi pénzünk, és ez a mi sorsunk. És ez a mi időnk.
Van egy kedves, több önkéntesen, de többek között egy olyan önkéntes, aki ezt a kis plakátot előkészítette, még csak ilyen munkaanyag, de ezt mindig megmutatom. Miért? Mert ez nagyon jól kifejezi azt az időszakot, amiben most vagyunk. Itt két ember van, akinek az arca összeér. Nem tudjuk, hogy nők, férfiak, azt sem tudjuk, hogy pártagok, nem pártagok. Egyet tudunk, hogy ezek, mondjuk esztergomiak, és a mi közös időnket úgy őrzik, hogy összeér az arc. És ebben a szeretetben van egy olyan közös időnk, amit együtt meg tudunk valósítani. Miért? Csak Esztergomért. Nem csak a Fideszért, hanem csak Esztergomért. És ez ezért nagyon fontos, mert ez az október 12-e 2014-ben csak arról szól, hogy felismerjük-e az idők szavát. Megértjük-e azt, hogy most van egy olyan kegyelmi időszak Esztergomban, ahol a jobb oldal nevetséges, a bal oldal keresi önmagát, az emberek valami utat keresnek. Ma Magyarországon mindenki azon gondolkodik, hogyan lehetne ezt az egész társadalmi rendszert egy picit jobbá tenni, a félelmeket, az előítéleteket megszüntetni. Nekem személy szerint, de remélem itt nagyon sokuknak elég volt már abból, hogy ki áll jobb oldalon, ki áll bal oldalon, hogy egymást gyalázzák az emberek. Elég volt. Egy olyan békés építő időszakot ajánlok én, amivel azt tudom mondani, hogy ha ide állunk, akkor tétén nyilvánvaló a városért 5 év alatt mindent, amit eddig megalapoztunk, felépítünk, és ebben az átmeneti időszakban mind a jobb, mind a bal oldalon újra lehet szerveződni, és megmutatni azokat az értékeket, amit az itt élő emberek, polgárok képviselnek. Mi még a programunknak a célja, illetve a célkitűzése? Úgy, ahogy 2010-ben is 4 nagy pillér van, az egyik, és az első talán a környezet. Ez éppen egy zöld színnel van jelezve, és ebben a kis logóban is a zöldet megtaláljuk. A zöld azt jelenti, hogy mindaz, amit mi gondolunk a minket körülbelül környezetről, a természetvédelemről, a szemétszállításról, a hulladékgazdálkodásról, a Dunáról, az árvízvédelemről, és mindaz, ami a környezetünkben benne van, ez a legelső talán, amivel foglalkozni kell. Azt is szoktam mondani, és ahogy körülnézek, hát olyan nagyon fiatal nem látok, már majdnem mindegyikünknek van gyereke vagy unokája. Mi ezt nem magunkért csináljuk. Mi ezt azért csináljuk, hogy a gyermekeink, unokáink olyan környezetet kapjanak, olyan gazdasági helyzetet örököljenek, amivel ők is tudnak tovább gazdálkodni. Tehát nekünk, mostani generációnak, és itt ülünk, meg remélem ennél sokkal többen leszünk, az a feladatunk, hogy ezt az örökséget megőrizzük. Éppen ezért a környezeti célkitűzések között van egy korszerű tömegközlekedés, ugye az a vágyálmam, hogy itt majd elektromos buszok lesznek 2 év múlva. Van egy olyan zöld program, ami a környezettudatos oktatás bevezetése az óvodáktól kezdve az iskoláskorig megváltoztatja a gyerekeknek a viszonyát a szelektív hulladékgyűjtéshez. Az a vágya, hogy azok az alternatív energiaforrások, amik úgynevezett tiszta energiák, ezek nem csak a mi intézményeinkben, hanem elérhető távolságba kerüljenek a lakosoknak is, és mindaz, ami a kerékpárutakkal, a környezetkultúrával kapcsolatos, ez egyre jobban a mindennapjaink részévé váljon. És jön a második nagyobb pillér, ez a gazdaság. Ezek kicsit össze is függnek egymással, mert azt szoktam mondani, hogy szerencsére Esztergomban, hogy nem történt semmi, ezért minden olyan 21. századi vívmányt meg lehet most valósítani, amit különben eddig nem tettünk meg. A gazdaságnak nem csak ez a zöld ipar, vagy ez a zöld üzletág lenne az alapja, hanem azok a kis és középvállalkozások, amik jelenleg is az ipari parkban vannak. És már nagyon jól tudjuk, hogy a legnagyobb adófizetőnk ugye a Suzuki gyár, mintegy 2,5 milliárdos éves iparűzési adót tud a város összegyűjteni, és az ehhez kapcsolódó autóipari klaszter. Én azt mondom, hogy a kis és középvállalkozásokat is életképes helyzetbe kell hozni, sőt, ezen túlmenve azt mondom programunkban, hogy nem csak a kis és középvállalkozásokat, hanem azokat a kistermelőket, vagy azokat a mezőgazdasággal foglalkozó embereket, akik egy picit erre az önellátó település modellre való átállásunkat segítik.
Ugye Esztergom egy sokkal nagyobb léptékű város, egy 30 000-es város, általában kisebb településeken szokott azt most már megvalósulni, hogy megpróbálnak mindent helyben megtervelni, a szolgáltatásokat ott helyben kialakítani, azért, hogy ne legyenek annyira függők a külső körülményektől, illetve a megtervelt javakat így használják föl. Ez a közgazdasági modell egy nagyon perspektívikus jövőképet fest fel. Ehhez nekünk meg kell nézni, hogy a városi földeket hogyan lehet megművelni, és olyan szociális termelő szövetkezeteket vagy gazdaságokat kialakítani, amivel picit ezt az önfenntartó gazdaságot tudjuk segíteni. A másik alapvető különbség az előző városvezetéshez képest nem az önkormányzat kíván mindent megvalósítani. Részben azért, mert nem is tud, részben azért, mert nincs annyi erőforrása, részben azért, mert nem ez a dolga. Az önkormányzatnak, nekünk, akik ezt alkotjuk, olyan helyzetet kell teremteni, hogy szeressenek idejönni az emberek, jó legyen itt élni, és a vállalkozások itt akarjanak megtelepedni. Ehhez pedig azt kell, hogy az életminőségünk javuljon. Amikor én a gazdaságfejlesztésre gondolok, bizony beleértem az infrastruktúra fejlesztést, a közművek rendbehozatalát, az utak kátyúzását, teljes útszakaszok átépítését, egy olyan lakókörnyezetnek a kialakítását, hogy a munkaerő örüljön, hogy itt van, szeressen itt élni, és mindenki nagyon jól érezze magát ebben a városban. Lehet, hogy pici programnak tűnik, azonban én ahogy kutatásaimat végeztem a fejlődő városok között, ugye itt sok európai modellt összehasonlítottunk, kiderült, hogy azoknak a városoknak van jó gazdasága, ahol az ott élő lakosság szeret ott lenni. Tehát a munkaerő és a szakképzett munkaerő oda települ. És hiába akartak mondjuk gyárat létesíteni valami nagyon nagy nyersanyag bázis mellett, hát az emberek nem mentek oda, nem volt munkaerő, be kellett zárni a gyárakat és az üzemeket. Ezért, amikor a gazdaság fejlesztéséről van szó, bár kicsi elemekkel, de tulajdonképpen nekünk, akik itt élünk, olyan lakókörnyezet biztosításával teremtünk lehetőséget, ami az ide érkező vállalkozókat is vonzani fogja. A másik, és itt a gazdaságnál térek erre rá, az úgynevezett menedzsment típusú közigazgatásnak a létrehozása. Magyarországon egy kísérleti állapotban levő dolog, februártól foglalkoztatok városmenedzsert, ami azt jelenti, hogy egy olyan közgazdasági szemléletű ember dolgozik nálunk, pályázatokat ír, megbeszéljük, hogy milyen akciókat indítsunk, közgazdasági szemlélettel elemezzük a folyamatokat, ami egy picit már a nagyvállalati működésnek a struktúráját hozza be a polgármesteri hivatalba. Miután csoportban oldjuk meg a feladatokat, mindenkinek van egy-egy felelőse, ez azt jelenti, hogy sokkal rugalmasabban tudjuk intézni az ügyeket. Természetesen van még mit fejlődnünk, de legalább a folyamat elkezdődött. Irodások nagyon nem szólnak róla, de már a 9 megírt pályázatból 5 sikeres lett, óvodabővítést kezdtünk el, egy nap- és hőenergia termelő átalakítást fogunk végezni, tehát mind-mind olyan dolgok történnek, ami már a jövőben mutatva azt mutatja, hogy az önkormányzat elsősorban az itt élőket és az itteni vállalkozókat kívánja egy teljesen más segítő szemlélettel segíteni. A következő pillér a kultúra. Hát mi is főleg itt ugye a belvárosi területen vagyunk, én szerintem mindahányan nagyon büszkék vagyunk, hogy Esztergomban élhetünk, ugyanúgy most elmondhatjuk, hogy milyen történelmi jelentőségű helyen vagyunk, és ha megnézik ezt a picikei sziluett képet, 14 darab kereszt van rajta, ami azt jelenti, hogy mi azt felvállaljuk, akik itt élünk, hogy a Magyar Állam és Egyház Alapítás ősi központjának a fővárosában, egykori fővárosában élünk. Én úgy látom, hogy talán nem is azzal van probléma, hogy az itteni embereknek a tudatában élnek-e vagy nem, hanem részben az a probléma, hogy nincsenek megfelelő korszerű színterek. Ugye most itt ülünk ebben az egyetlen egy színházteremben, és hát azért itt is vannak olyan dolgok, amiket már meg kellene javítani. Éppen ezért hoztam egy nagy plakátot. Ez ugyancsak egy tervlap, de jövő héten lesz ennek a központi tervtanács, ami azt jelenti, hogy az egyik fő programunk például ennek a közművelődési szintérnek, vagy a háznak a teljes felújítása, korszerűsítése és egy olyan méltó szintér kialakítása, ahol akár kisebb színházi előadásokat is majd meg lehet tartani. Ugyanezt a városrészekről is elmondhatnám, és még ami nagyon fontos és hiányzik ehhez a kultúrához, az nem más, mint a sportnak a színterei.
A fejlesztési tervekben egy nagy sportközpontnak a kiépítését céloztuk meg. Ez már azon a területen történik, a régi Kamesz területén, amit már részben előkészítettek az előző időszakban. A sport, tömegsport és ezeknek a létesítményeknek a fontosságára az is felhívja a figyelmet, hogy ugye itt a gyerekekre és a következő nemzedékre gondolva, meg akár saját magunkra is, korszerű futópálya, olyan játszó eszközök, amikkel mondjuk egymást inkább fejleszthetik, vagy magunkat fejleszteni tudjuk. Végre egy versenysport szintere, tehát ez a tervezett sportközpont egy teljesen nemzetközi mérkőzésre alkalmas kézilabdapályát tartalmazna, tehát ezek már mind olyan kézzelfogható dolgok, amit meg lehet valósítani. És van még egy álmom, az úgynevezett táncpalota, vagy táncterem, ami a fürdőszállónak a meglevő épületéhez csatlakozva, hát azt a polgári létet, létezést, meg kicsit ezt a polgári életmódot hozná be végre a városba, aminek most nem nagyon látom a színterét. Miből kérdeztem? Hát abból az 1 milliárdból, amit most már 2015-ben nem az adósságrendezésre, hanem végre fejlesztésekre költhetünk. És annak is utána számoltunk, hogyha ezt pályázatokkal meg tudjuk sokszorozni, akkor ennek az 1 milliárdnak a 4-5-szörösét is fel tudjuk használni. Az első évben elsősorban az utak, járdák, közműveken fogjuk ezt látni, aztán zöld felületeken, közösségi tereken, és körülbelül 3-4 év múlva tervezem, hogy együtt örülhetünk mondjuk ennek a sportközpontnak, vagy a táncpalotának. És rátérek még a 4. elem ismertetésére, ez nem más, mint a társadalom. Ezt is tudnám mondani, hogy bár egyesek mondják, hogy jó, borzasztó, mert Esztergomról micsoda hírek terítek itt 4 év alatt, és arról lettünk híresek, hogy itt mindig botrány van. Én pedig azt mondom, hogy előbb-utóbb mindenki rájön, hogy Esztergom, és nekünk esztergomiaknak olyan történelmi szerep jutott, hogy mi mindig egy picit előrébb járunk, mint az országos közélet. Ez azt jelenti, hogy mi már megtapasztaltuk azt az elmúlt 4 évben. Csak magunkra számíthatunk. Azokra az önkéntesekre, azokra az összefogásokra, azokra a szerveződésekre, amik ezt a 4 évet valahogy túlélték, vagy túlsegítették rajta az embereket. Van egy réteg, aki bizonyára dühös, és azt mondja, hogy na hát ezt akkor se lehetett volna megcsinálni. Ha viszont belenézünk a társadalmi folyamatok mélyébe, akkor rájövünk arra, hogy talán kellett ez a nyomás ahhoz, hogy sok olyan kis egyesület, mozgalom, szövetség kialakuljon, ami nélkül nem lenne most ez egy ilyen közösség. Nem beszélve arról, hogyha megnézzük a választott polgárok tudatossági szintjét, azt tudom mondani, hogy az esztergomi állampolgár szuper képzett. Nem olyan régen az egyik ismerősöm mondta, hogy felvételizett a kislánya a közszolgálati egyetemre, és az egyik vizsga kérdésnek megkérdezték, hogy mit szól Esztergomban a kialakult helyzethez, konkrétan Tétényi Évához. És érdekes volt nem csak azért, mert mint jelenséggel foglalkoznak, hanem azért, mert azt vizsgálják a társadalommal foglalkozók is. És ezért mondom azt, hogy sokkal nagyobb súlya van ennek az önkormányzati választásnak, hogy maga a civil társadalom ki tud-e termelni magából olyan embereket, olyan eszméket és ügyeket, ami mentén ez a társadalom tovább tud lépni. És én azt is szoktam mondani, hogy ugye én vagy a rendszer hibája vagyok, vagy a jövő, és ezt komolyan gondolom, ami azt jelenti, hogy én hiszek abban, hogy ma Magyarországon csak egy alulról építkező, demokratikus összefogással lehet a társadalmat meggyógyítani. Sok esetben nem is az a baj, hogy mondjuk mi szegények vagy gazdagok vagyunk, hanem az a baj, hogy félünk, reszketünk, kiszolgáltatottnak érezzük magunkat, nem bízunk meg egymásban, egymást megszóljuk. És sok olyan dolog történik, amivel azt tudom mondani, hogy lehet az ember boldog egy kunyhóban, meg reszkethet egy palotában is. Sokkal jobban azon kellene gondolkoznunk, hogy magát a társadalmat mi tudnál egy picikét fölbuzdítani, azt a közönyt, azt a lemondást, amit látnak rajtunk, azt hogyan lehetne megváltoztatni. Az évek alatt elég jó barátom lett Roman Kowalski, a Lengyelország nagykövete, és amikor egyszer így beszélgettünk 4 szem közt, akkor mondta, hogy hát ő eléggé el van szomorodva, mert 20 évvel ezelőtt, mikor ő idejött fiatalon, nagyon irigyelte a magyarokat, tele voltunk lelkesedéssel, nagyon jó gazdasági körülmények között voltunk, mindenkiben volt valami vágy, és hát ő mondta, hogy hát bizony ők ott sorba álltak
beraktak akár még egy kiló cukorért is, és hát neki ez nem volt valami jó érzés. Most, hogy 20 év múlva visszajött, most meg azt látja, hogy lehet, hogy jobban élünk, de valóságban mindenki közönyös, fáradt, nem nagyon bízik senkiben, hát olyan egykedvűek. És azt próbálta valahogy megértetni velem, mint kívülállóként, hogy a legnagyobb bajnak ezt látja, és bár a társadalommal nem nagyon tudunk meg szoktunk foglalkozni, nincsenek ilyen mutatóink, gazdasági mutatóink, valójában mi magunk is érezzük, hogy itt valami baj van. És ha most visszatérünk ma Esztergomra, és arra, hogy mi van az önkormányzati választásoknál, azt tudom mondani, és ezt bátran mondhatom, ma még a Fidesznek a képviselő jelöltjei sem egységesek, és egy olyan szűk csoportterületet képviselnek, amit, ha jól tudom, éppen Szegedről irányítanak, vagy Nyergesújfaluról. És ekkor teszem fel azt a kérdést, hogyan tűrhetjük mi, esztergomiak? Még egyszer mondom, teljesen függetlenül attól, hogy miben hiszünk, vagy nem hiszünk, hogy a fejünk fölött mások döntsenek. Az önkormányzatnak éppen az a lényege, hogy mi saját magunkat önkormányozzuk. Találjuk ki, hogy mire költjük a pénzünket. Az a pénz, ami befolyik az iparűzési adóba, az nem a képviselőtestületé, nem a polgármesteré, nem is a kormányzaté. Azt nekünk nem alamisnaként kell odaadni. Az a milyen? Az adófizetőké, azoké a nyugdíjasoké, akik megtermelték, azoké az embereké, akik dolgoztak érte. Ez a mi saját pénzünk. Hadd döntsük már el, hogy mi mire költjük. És amikor azt mondják, hogy csak akkor lesz pénz, hogyha kormánypárti politikus vitt, én meg azt mondom, hogy csak akkor lesz pénz, hogyha egy olyan ember van itt, aki nem engedi ki a pénzt. Mert lehet, hogy hoznak ide pénzt, mint ahogy ide hoztak 10 évvel ezelőtt, és csak hogy el is viszik. Ez az, amit meg kellene értenünk, hogyha az itt élő emberek hinnének abban, hogy addig, amíg demokratikus jogállamban élünk, a szavazásnak nagyon nagy a tétje, hiszen 5 éven keresztül azok fogják hozni a döntést, akiket mi kiválasztunk. Volt 4 évünk, láttunk, hogy mit lehet csinálni, és lesz egy nagyon jó évünk, hogyha jól választunk. Én azt tudom mondani, nekem ugyanolyan egy szavazatom van, mint önöknek. És ugye elég sokszor elhangzott az ülésteremben, a 124 képviselőtestületi ülésen, aki úgy gondolja, hogy ezt a jövőt kívánja építeni, az igennel szavaz rám, aki másképp gondolja, másként. Csak kérem, szavazzanak. Mert utána nem lehet azt mondani, hogy én nem ezt akartam, én mást gondoltam. A szavazás azért nagyon fontos, mert itt van az az idő, amikor valamit kitalálhatunk. És még egyszer felhívnám a figyelmet. Csak Esztergom számít. Amikor látom azokat a szlogeneket, hogy csak a Fidesz, elszomorodom, mert nem csak a Fidesz. Csak Esztergom. Mikor látom azt a szlogent, hogy bízzon a Fideszben, nem a Fideszben bízzon. Bízzon a Jóistenben, bízzon a közösségben, és bízzon mindenki saját önmagában. Mert csak így tudunk előre menni. És a társadalomra visszatérve, amikor a társadalom lelke valamilyen módon meggyógyul, akkor még egyre fel kell hívnom a figyelmet. Csak akkor, és kizárólag akkor élhetünk jól, hogyha a társadalom legalsó szintjén élők jól élnek. Tehát az én társadalmi programomban elsősorban a mély szegénységben élők helyzetének a javítása, a közmunkaprogramnak az önkormányzati tétele, az oktatás szerepel, a gyermekek, nők védelme és az esélyegyenlőség megteremtése. És ez azért bár nem egy olyan nagy programnak látszó dolog, mert ha belegondolunk, mondjuk mi élünk egy nagyon jó lakókörnyezetben. De ha nekünk mondjuk a Töltés utcában kellene élni, vagy a Sándor Majorban, megkérdezem akkor, jó lenne a mi életminőségünk, akkor is a Palotában élnénk? Nem. A közbiztonságot, hogyha nézem, félnem kellene nekem attól, hogy mondjuk egy munkanélküli majd a megélhetés miatt akar tőlem elvenni valamit? Ezért kellene nagyon jól kitalálni, hogy mindaz, amit mi szociális juttatásokra költünk, közmunkára, gyógyszersegélyre, gondoltunk a nagycsaládosokra, újra visszahoznánk a babakötvényt. Tehát sok-sok olyan dologra, ami segíti a fiatalokat, azokat, akiknek nincsen munkája, hogyha ezt megvalósítjuk, mi is sokkal nyugodtabbak lehetünk, hiszen nem kell félnünk és rettegnünk valami olyantól, amitől nem kell félnünk, mert mindenki aránylag normálisan egy átlagolt szinten él.
És akinek többet dolgozik, az meg éljen jobban. Éppen ezért én azt is tervezem, hogy a helyi adóknak a csökkentését fogom kezdeményezni, ugyanis meggyőződésem, hogy jelenleg ma Esztergomban az első számú adóbevétel az iparűzési adó. Ez egy olyan mennyiségű pénz, hogy nem kellene külön sújtani az itt élő embereket. A parkolási pénzeknek vagy az önkormányzathoz való bevételét, és abból csak és kizárólag útfelújítást, vagy pedig, ha nem sikerül, mert úgy eddig nem sikerült egyetlen egy forintot se ebből beszedni, majd ha a kérdés lesz, elmondom, hogy miért, akkor annak az eltörlését. Tehát itt azt szeretném, hogyha az itt élő embereknek picit könnyebb lenne a sorsuk, mert nekünk most más feladatunk van. Nekünk most ezt a társadalmat, ezt a közösséget kellene valamilyen módon felrázni, és hitet adni abban, hogy van jövő. És hogy befejezzem ezt a kis bevezető előadást, megígértem, hogy ha eljön az édesanyám, felolvasok egy levelet, és miután itt van, ezért ezt fel is fogom olvasni. Kaptam tegnap előtt egy kedves kis lapot, így szól. Mikor 4 évvel ezelőtt megválasztottunk Esztergom polgármesterének, írtam neked köszöntő levelet. Most, hogy újra választás előtt állunk, ismét levelet írok. Az elmúlt 4 évet Évikém nagyon szépen végigvitted, és elmondhatod Pál apostollal, a ma nemes harcot megharcoltam, futásomat elvégeztem, a hitet megtartottam. Isten segítségével felül tudtál emelkedni a kicsinyes káncsoskodásokon, és ragyogtál, mint a drága kő. Bárhogy alakul további sorsod, imáimban, lélekben mindig veled leszek. Kívánom, hogy elmondhassd, elfáradnak az ifjak és meglankadnak, de akik az Úrban bíznak, erejük megújul, szárnynak elnek, mint a sasok. Sok szeretettel ölellek, és búcsúzom Réki Óvó nénit. Bár lehet, hogy egy picit személyesnek tűnik ez a dolog, mégis hagyd mondjam el, tulajdonképpen mindennek ez az alapja. Amikor felmutattam ezt a rajzot, ez a szív nem hiába van itt. És lehet, hogy ez nem egy közgazdasági fogalom, nem nagyon szoktak polgármesterek ezzel kampányolni, hogy szeressük egymást gyerekek, de valójában valami ilyesmi van az egésznek a mélyén. Mit mondtam 4 évvel ezelőtt? Legyen Esztergom egy olyan hely, ahol jó élni. Mit mondok most? Ugyanazt. Mi történt az elmúlt 4 évben? Küzdelmesen, nehezen, mindenfajta sanyargatással egy olyan pénzügyi gazdasági alapot teremtettünk, amire majd rá lehet építeni. Higgyék el, és ha megkérdezik, el tudom mondani, mi lesz a szállodákkal, mit tervezünk a szigetre, mi lesz az árvízvédelemmel, milyen programokat alakítunk ki, milyen lesz a sportközpontunk, minden, hiszen, ahogy mondtam, ez az én szakterületem, és merem remélni, hogy egy hónap múlva azon fogunk gondolkodni, hogy mit hova tegyünk, milyen módon, milyen ütemezésben valósítsuk meg. A legfontosabb mégis az, amit most mondok, és itt Esztergomban ezen kellene elgondolkozni, én a tudatokat szeretném megváltoztatni. Azt, hogy lehet másképp gondolkozni. Tessék abban hinni, hogy van az a szakmai, civil, erkölcsi kiállás, ami ma a politikai életben szinte ismeretlen, de létezik. Az, hogy én vagyok itt, az valószínű tényleg a sorsnak vagy a Jóistennek köszönhető, meg az önök szavazatainak. Hogy én állok el itt október 13-án, ez is annak lesz köszönhető. Egyet viszont biztosan állítok, hogy addig, amíg én itt állok, és nem tehetek mást, addig én ezt az erkölcsi értéket fogom képviselni. Ugyanis mindaz, ami ma Magyarországon történik, azt jelenti, hogy a középszerűség, az intézményesített mutyizás van előtérbe helyezve, és mit mondok majd én mondjuk a gyerekemnek, hogy itt képzeld el a jövődet ilyen környezetben? Mit mondanak majd önök a gyerekeiknek, meg az unokáiknak? Hogy igen, jó élni, az egy olyan ember, akire nézzél föl, egy olyan képviselő, aki nem fog kezet. És még mondhatnám tovább ezeket a dolgokat, ami szégyen, gyalázat, és jó is, hogy ezt megéltük, mert elég szépen lehetett látni, hogy mit tud okozni egy olyan erkölcsi romlást, amikor olyan vezetőket választunk, akiknek az erkölcsi értékeik hát elég alacsonyan a tehetőek. Visszatérve a választásra. Én továbbra is egy pozitív kampányt fogok folytatni, mindjárt átadom önöknek a szót, kérdezhetnek, és elmondom, hogy még milyen terveink vannak. A kihívóimat
ellenfélként és nem ellenségként tekintem, ezért még egyszer mondom, itt nyilvánosan remélem, hogy 2 hét múlva mindenki itt fog ülni és vállalja azt, hogy vitatkozzunk, nem vitázzunk, hanem vitatkozzunk, érdekeket egyeztessünk és ütköztessünk, és egy olyan jövőt próbáljunk az itt élőknek kialakítani, ami biztonsággal arra viszi az embereket, hogy itt jó legyen élni, akarjanak a gyereket nevelni, és egy perspektívikus képünk legyen. Az, hogy milyen szerencselovagok akarják most ezt a nullás költségvetésű várost vezetni, ezt majd mindenki eldönti, hogy megbízik-e bennünk, vagy nem bízik meg bennünk. Én magát Romane Ketelkát egy jó embernek tartom, bizonyára kiváló jegyző lenne belőle, viszont egyet tudok mondani, most Esztergomnak olyan emberre van szüksége, aki már bizonyított, és aki minden körülmények között kiáll ezért a városért.